Köszöntök minden kedves nézőt, én újra Itorfi vagyok. Bocsánat, hogy nem volt videó, készültem egy pár Minecraftos videóval, viszont a felvevő programon beszart, pedig letöltöttem a Bandicam-et. Nem veszi a hangot. Azért, mert nincs asztali mikrofonom, arra meg most nincs pénz. 2. Letöltöttem a Prepset, az csak 30 másodpercet vesz fel, ha nem fizetek 1000 forintot. De ki az a hülye, aki fizet 1000 forintot azért, hogy beregisztráljon egy hülye programba? Az Action, azon még nem tudok játékot fölvenni. Azaz tudok. Azaz nem tudok, mert nem bírom elindítani a felvételt. Bocsánat, hogy annyira nem vagyok most fókuszban. Eléggé este is van most már. Ja. Viszont megpróbálom azt, hogy tableton felveszem azt, amit ott gépen játszogatok, és felrakom netre. Az jó lesz. És kapni fogok egy új kamerát, ezért normálisak lesznek a videók. Viszont a csapathoz 2 új tag tartozik mostantól. Slakix! És Farkas 67. Ja, Farkas 67. Hát, az előző videómban már említettem, de azt nem raktam fel, hogy engem meg lehet találni általában 6 óra után a 3-as szerón. Azaz a 17-es szerveren Mester MC, kreatív építőevent, nem, hülye vagyok. Szóval, Jurassic Park építőevent, kreatív 3 és a kreatív 1. Ez a 2, amiben között én szoktam ugrálni. Szóval bármelyik kreatívban megtalálhattok, legtöbbet a kreatív 3-on és a kreatív 1-en szoktam lenni. Mostanában a kreatív 1-en leszek sokat, mivel nyitottam egy fejpiacot. Aztán egyéb híreink. Bazd meg, az is van. Na, szóval egyéb híreink. Ez nagyon baromság. Szóval a Kira, úgy kb. Az 1-es 2-esen szokott fönn lenni. Azt mondta, hogy ezt ezért mondjam el nektek. A Vivivel annyira már nem beszélünk, viszont hogyha sikerül megcsinálnom Minecraftra a szervót, akkor lesz egy trollkodásos videó. De eddig még nem sikerült megcsinálni szervót. Ja. De mivel gondolkoztam azon, hogy csinálok egy Survivor-t, vagy egy Hardcore-t, szavazzátok meg, hogyha... Hát igen, hogyha... Szóval, hogyha szeretnétek, akkor írjátok meg, hogy igen, szeretnénk, hogy milyen hosszú legyen, hogy mondom, szóval, hogy milyen hosszú legyen, meg egy pár challenge-et írjatok, challenge. Szóval egy pár ilyen izét, amit csináljuk meg benne, írjatok, aztán kész. Hoppá, bazd meg. Na mindegy, bejött apám. Igen, szereli a boilert. Szóval ott tartottam, hogy Jást nem lesz arra felvelém, akkor csinálok egy ilyen hardcore-t Minecraft-en. Azaz Mester MC-n, csak egy játékosba. A nevem Itorfi, egy ember. Engem láthattatok. Elég hülye vagyok. Na jó, nem. Sziasztok! Iratkozzatok fel! Lájkoljátok a videómat, ha tetszett, ha meg nem, akkor ne diszlájkoljatok, hanem írjátok le kommentbe, hogy bazd meg, szár vagy. Aztán... hát kövessetek. Hogy hívják az Google Pluszon? Aztán ennyi. Twitter
karakterem az még nincsen, vagy lesz. Ez kész. Na viszlát.